És akkor, de miért ebben én is hallható vagyok majd? Igen. És ez YouTube-ra megy, vagy ez hogy? Fel tudod venni. Szóval így most össze is működik. De nem tudom, hogy azt megkérdezem Fingertől, hogy mi legyen így. Hogy ez Közben fejlődik a lámpák, egy piros, két piros, három piros, négy piros, öt piros, itt a piros, hol a piros, és elrajtol a mező. Egyenlőre, ahogy láttam, egész jól kapták el. Versenyzők helyezkedés, a McLarennek összeérnek! McLaren! A McLaren Moti! És ahogy néztem, Brandon is kap nagyon sok pontot, és Moti talán, és Megaton láttam, vagy Kesát, nagy tömegbaleset a rajtnál, safety car jött le. És ahogy nézem, Motinak valószínűleg tört, és egy autó megáll a pályán, nem tudom, mi történt, hogy P. Bence, mert az elviszik el a pozíciót. Ez egyelőre nem egy túlzatlan jól induló rajt. Egyedül László, aki nagyobb rajtolt, viszont ez eddig nem túl jó. Finger kapott egy 10 másodperces büntetést, Brandon is 10 másodperces, és Megaton is, és P. Bence is kapott. És a zöld zászló valószínűleg csak VLC volt. Úgyhogy újraindul a mezőny. Az élen nem látott változást, kivéve annyit, hogy Finger, a CRK megelőzte a Fatality. De hát Fingernek van egy 10 másodperces büntetése. Na, ilyenkor lenne jó, hogy a játéka visszavágni. Viszont csak PSC jött. Gyorsan átjára. Neki az teljes első szárnya hiányzik, és valószínűleg menni fog a boxot, és a Petelcsek. Csak az első kör fejeződött. Jelenleg a mezőnyben Poti speeding the pit lane, gyorsan között a bosszú, Poti is kapott egy 10 másodpercet. Valószínűleg le a Tamásos történet, igen, hiányzik az első két szám még lapja. Visszaesett ő is a 15. helyre, bár az autójára nem áll sérülést, úgy nem tudom, hogy vannak vele. Hatalmas kavarodás. A Fatality visszajöttem már célra. A sárga zászló, László az, aki és Megaton és Megaton és négy helyet megkapjuk harcol. Mi volt ez a rajt? Atya úristen! Közben Kimelstein készülőket támadáshoz vezessen Mátonát, és elhívják. És nem is mondja, bár megfogott a versenyt. Mögöttük lesütés történt a Párszóz, de még szakadott. És László csapott CR3 mögötte CLK, mögötte Szolfájter, és Kesem zárva a top 10-et, mögött is Megaton 11. Évence, mögöttük NGH Brandon, aki éppen egy támadásra akar indítani, és kisodródik. Évence kisodródik. Most már módosítom, mivel 12. helyen van már Brandon, szorosan Megaton mögött, és lehet, hogy egy támadás
úgy is van, próbálkozik a támadással, viszont egyenlőre nem feltétlenül tud közelebb kerülni, és így nincs is meg ez az előzés. Bár itt megpróbál belső ívre beszólni, és jelenlegileg gyorsításból Svegatoni lesz, de a külső ívről már rendben le fogja gyorsulni szerintem az Alpit összeér meg. És így az Alpin van előrébb jelenlegileg. Szakonyi József is kap egy 10 másodpercet, vonalvágásért. Mi történik? Pályalvágásért kapja 10 másodpercet Szakonyi József. Az első négyes elég elhúzódott, közben Fatality előzte vissza. Alakult. Egyébként gyorsan rá tudsz nézni a Discordra? Mit írtam? Ja, én is hallható vagyok itt? Igen, azt mondtam, hogy Jó, hát akkor most az én szemszögemet tudom nézni, és így vissza tudsz csatlakozni a kanálba. Szóval kicsit bevezetlek, hogy mi történtek itt. Egy bődületesen kaotikus rajta volt, tehát több ember van közösen mozgókötése. Ott itt lőtték, és talán egy felállítást okoztak. Viszont valahogy kapott minden is, mert egy rendben is az irányzó is, és Boti pedig a boxba bemenet kapott a 10 másodpercet. László az vitájön, valószínűleg elsütött a keze, nem akkor közben ennyi történt nagyjából, ja meg Szakonyi is 10 másodpercet, de ő viszont pályázásakor nem megtartotta. Rendben előzik, de hát ez várható volt. Közben Szolszínázol, mivel kiszakadt másodpercen kívülre, bőven másfél másodperccel le van maradva, és ez nem és ez az éveleség lesz. És így ez az éveleség hatalmas fejjel áll. Talán Sztálon, jól látni azt, hogy ami nem történt meg az előző futamon, hogy Petercsák és Gémester egymásra csatázott, az úgy néz ki, hogy itt megfog. érdekes csata. És megcsúszott, Gémester megcsúszott, nem tud támadást indítani Petercsák Márton ellen, közben Brandonnal történt valami. Ja, nem jön ki a boxba, bocsánat. Ő valószínűleg letöltje a 20 másodperc büntetését. Neki valószínűleg el is fog tűnni. Közben azt nézem, hogy mind a két pilóta elég rosszul áll erre sügyileg, és ebből Petercsák Márton az, aki rosszabbul áll, mivel neki csak 30%-a erre sem van, még mögötte haladó Gémesternek 60%. De hát ez akármelyik pillanatban változhat, mivel elég egyetlen egy egyenes, és Gémester megint megcsúszott. Mi van ezzel a Zaudárral? Mögötte jelenlegileg L4L3 Source, az aki 2,5 másodperccel van lemaradva erről az élmezőnől, és mögötte Szakonyi József 1,5 másodpercre. Fatality az, aki jobban le van maradva, aki nagyon-nagyon csatázik Fingerrel, szóval inkább rájuk váltak egy picit. Mivel itt Fatality az, aki le van maradva 4,5 másodpercre Szakonyi Józseftől, viszont mögötte Finger vérszemekkel, és mind a ketten a box utcába hagy, egyikük se lépi át a vonalat, viszont hát Fingernek van egy 10 másodperc büntetés, amit le fognak tölteni.
nagyon furcsa, hogy már itt a 7. körben megkezdődtek a kiállások. Én legalább egy szakot akartam volna látni, de hát meglátjuk, hogy itt valószínűleg áll, de ez a csodálatos aranyszó tábla nagyon helyen van. Igen, Fingernél várják 10 másodpercet, és ahogy nézem, hard keveréket nézzük a gumikat, hogy ki hogy áll. Peter Márton, Jémelstein, Source, Szakonyi József, Soulfighter, CRK és Csucsuloki. Ja, és Kesher Forever is, és még L4 Tamás is a medium gumikon halad. Mögöttük Svegatlan a hard gumikon, T-Bence Mekati softokon, a két Mercedes softon. Ugye Fatality és Finger a hardakon, most voltak a boxban, és Brandon az, aki még egykörös hardakon van, és Botit készül előzni, vagy bocsánat, Leatomást készül előzni, és ki is húz szépen kívülre. És meg is van az előzés. Peter csak már hibázik egy hatalmasat, gyorsan hagyd be a box utcába 10 másodperc büntetés. Ez hatalmas hiba a versenyzőtől, mivel Szakonyi József retire. Mi történik még? Épp azt akartam volna mondani, hogy Szakonyi József lehet még akár, aki hozhat egy nagyot, de volt egy 10 másodperc, 10 másodperc a boxba hajtása T-Bencének is. Mi történik? Ez a 10 másodpercek futama? És Peter csak Márton ugyanúgy marad az élen, de van egy 10 másodperc büntetése közben Gémestein picit megcsúszik a kijáraton, és nem tud olyan közel maradni a éllovas Peter csak Mártonhoz, vagyis virtuálisan éllovas Peter csak Mártonhoz képest, aki már most elkezdi szorongatni Svegatron, mivel nem szabad hagynia, hogy ők nagyon feltartsák, mivel így, hogy kapott egy 10 másodperc büntetést, ez így hatalmas hiba a részéről. És cikáznak, de nem tud előzni. Nem tud egyszerűen előzni, de most egy DRS zónában jobb kigyorsításból valószínűleg lehet, hogy nem próbálkozott az előzéssel. Nem úgy, mint Svegatron, aki próbálkozott, és meg is előzi Kesher Forever-t. Kesher visszatámad, összeérnek! Peter csak Márton micsoda reflexel rendelkezik, kikerült, de Gémestein az, aki ebből hatalmasat nyer, mivel egyből megelőzte itt Peter csak Márton. Óriási reflexe volt Peter csak Mártonnak, hogy kikerült Kesher Forever, és remélhetőleg nem tört az autója. Nem úgy, mint Gémesteinnek, akinek hiányzik a jobb első szárnya. Hoppá. És közben Source is kap egy 10 másodperc büntetést, pedig ez neki virtuálisan jelenlegileg a 3. helyet jelentette, viszont még szerintem most is azt jelenti, Gémestein közben Svegatlant előzi, és majdnem összeérnek, de végül ez nem történt meg. Eddig ez egy elég izgalmas futam. Én sokkal nyugodtabbra számítottam az előző esős Hollandia után. Úgy néz ki, hogy ez a visszafele pálya, hogy még valószínűleg nem mentek rajta ezen a héten kívül a versenyzők. Nagyon megzavarhatja őket, hogy nincs meg az éves tapasztalat ezeken a pályákon. És Csucsuloki jelenlegileg az élen, de hát ez ugye azért van, mert ő még nem volt kint a boxban. Peter csak Márton is előzi Svegatlant, és hamarosan utolér is Svegatlant Source is. Viszont itt jelenlegileg mind a hármójuknak van egy 10 másodperc büntetése, kivéve Gémestein. És ez neki egy hatalmas előny, mivel így ő akár dupla futamgyőzelmet is akár behozhat. Közben egy kérdés, hogy itt vagy-e Kornél. Itt vagyok, írtam Discordon. Jaj, bocsánat. Bocsánat, nem láttam, mert amikor a játékon nem hallom a... Ja, semmi probléma. Én bocsánat. Szóval ennek a Csucsuloki a boxban, közben, szóval ennek a futamnak a legnagyobb vesztese egyelműre Szakonyi József, akivel nem tudom, hogy mi történt.
Nem tudom, hogy ő valószínűleg összetört, amivel nem vitájöről. Nem tudom, hogy mi történhetett vele. Most majdnem megszólaltam, hogyha itt lennél, hogyha itt vagy a chaten, akkor írj meg, de hát ez most egy felvétel, nem egy élő közvetítés. És Peter Csakmáton támadja az élen Gémelstein, egymás mellett pedig egyenlőre ez Gémelstein most kivédekezte. Kesár Forever-t előzi T-Bence. Hú, milyen izgalmas eddig ez a futam. Tele vagyunk 10 másodperc büntetésekkel. Közben Finger a 8. helyen közeledik CLK-hoz. És Peter Csakmáton pedig továbbra is próbálkozik az előzéssel, mivel neki nagyon el kéne húzni a végén Gémelsteintől ebben az utóbbi 8 körben, hogyha esetleg meg szeretné tartani akár az első helyét, és bedobja belső ívre! Kifékezi, kiküldi a bukótérbe, Gémelstein megforog! Gémelstein megáll a pálya közepén! És ez viszont szerintem Peter Csakmáton hibájából történetet, mivel ott nem volt meghagyva szerintem az egy autónyi hely, de ezt majd a bírák eldöntik. Minden esetre így nem maradt le. Azt nézem, hogy hihetetlen nagy esélye van még mindig Gémelsteinnek, mivel nem maradt le Peter Csakmátonról alig 3-4 másodpercre, és hát ugyanúgy ott van előtte még a 10 másodperc, igazából mindenkitől, aki előtte van, szóval ezzel a megcsúszással még mindig az élen áll, viszont éppen tervezni előzni Svegatront. Pillanatra, mint össze is értek volna, de ez nem biztos, már újra a 3. helyen halad, ami virtuálisan még mindig az első helyet jelenti. Mekati és L4A Tamás között volt egy pozíciócsere, mivel L4A Tamás kiment a boxba. Botinak ez egy nagyon rossz hétvégéje jelenleg. Kiütötték a rajt után. Közben Fatality előzi csapattársát, és így még meggyűlhet a baja Gémelsteinnel szemben, mivel akár még meg is előzheti, mivel nem szabad elfelejteni, hogy Gémelsteinnek nincs meg a jobb első szárny véglapja. Tehát neki sárga a jobb első szárny. Vagyis a jelzésekben sárga, tehát vagyis törött, de nincs letörve. Amire ezt így légy el tudom magyarázni. Közben Source az, aki nagyon felérkezett Peter Csakmátonra, és így akár még támadás is lehet, mivel itt most a virtuális 3. helyről szól a győzelem, vagy a csata, mivel ugye mindkettőjüknek van egy 10 másodperc büntetése, és ez a 3. helyet eléggé szépen eldöntheti kettőjük között, ha csak valaki nem dönt úgy, hogy még közbeszól. Mint például Soulfighter, aki még akár lesi puskásként lecsaphat, mivel eléggé közel van itt arra a mezőnek. Vagy hát ezzel 10 másodperccel eléggé közel lesz. Source az, aki újra közeledik, de nem elég. Váltja is át az RS étmondra. Közben Finger előzi CLK-t, meg is inog közben Finger, és ebből nem lesz CLK-től visszatámadás szerintem, nem is nyomja az RS-ét. Szerintem itt a leglogikusabb döntés CLK-nak, hogyha próbál Finger mögött maradni, és sárga zászló, talán egy Alpin, de ezt nem Svegatron a boxban, nem, ki volt az? Nem Soulfighter, Kesár volt, aki lelassulhatott. Csücsölöki így ugye előző Svegatron, de Svegatron a boxban nem is letölti a 10 másodperc büntetését, és egy Mercedes, Mekati az, aki
megpörgött valószínűleg a nem tudom, hanyas kanyarba. Hogyha valakinek ez is segít, akkor az odafele a pályán a 2-es kanyarba. Vagy a 3-as kanyarba. Így Meghati viszont megelőzi Svegatont, ugye Svegaton a boxból jön ki, de Svegaton vissza is veszi. Közben Lea Tamás futja meg a verseny leggyorsabb körét az piros oldalfalú gumijával, a piros autójával is. És akkor nézzük, megint sárga zászló. Most egy házt láttam talán. Lehet, hogy egy picit leért a fűre az a kerék. Minden esetre térünk vissza, talán nem. Source lemaradt a Tercsek Mártontól. És Kémelstein az, aki egyre jobban lemaradt ott az élmezőntől. Talán még élhet a reményt Tercsek Mártonnak, hogy kiautózhatja azt a 10 másodperc büntetését. Közben a háttérben Kessel Forever gurul ki a box utcából, lekörözött kint. Hát amilyen kaotikus volt az eleje, úgy nyugodott meg nagyjából. De utam 3-4-ére nagyjából. És Source az, aki közeledett 2 tizedet, de már csak 1 tized lett belőle, és már veszíti is az időt sajnos Petercsák Mártonnal szemben. Viszont aki még szintén veszíti az időt Petercsák Mártonnal szemben, az nem más, mint Kémelstein, mivel Fatalitivel összeakaskodtak szerintem, és elkezdtek harcolni, és így nincs meg az a teljes egyedül léte Kémelsteinnek, és így maradhat le Petercsák Mártontól. És ha Petercsák Márton kiautózza azt a 10 másodperc büntetését, amit kapott, az hatalmas előny lesz, és Fatality az, aki kap egy 3 másodperc büntetést. Valószínűleg pályaelhagyásért, ha jól láttam. Meghati is kap egy 3 másodperc büntetést. Közben Source az, aki megint közeledett, viszont most a kanyarnál egyből veszítette is el az időt, valószínűleg jobban egyenesen van állítva az a ház. És mögöttük Soulfighter helyett Kessel Forever. Csúszott meg egy picit a kanyar kigyorsítása. És Fatality most megpróbálkozhat talán egy támadással, de nem, nincs hozzá elég közel, és nincs annyi erre se. Sárga zászló, ki az? Finger! Vagy Csúcsuloki? Nem, Finger volt az, aki valószínűleg megcsúszott. Összeakaskodott, hogy CLK-val valószínűleg nincs meg az első szárnya az Aston Martin pilótájának. Nincs meg az első szárnya, CLK lelassított, ha jól láttam, hogy Finger utolér, és nem tudom, hogy itt mi a cél, vagy valami történt, hogy mi történt, sajnos pont nem láttam. És az sem biztos, hogy CLK lelassított, nem az őszintén, hogy nem tűnt fel, mivel hogyha lelassított volna, akkor most nem menne el tőle. És egy CLK-nak 13 másodperc büntetése is van, ezt ne felejtsük el. És Source! Utolérte Petercsák Márton, 4 tizedre van tőle, akár megpróbált egy támadás is indítani. Ellene, közben Lea Tamás a boxban. És Source is a boxban, és Petercsák Márton is a boxban. Mi történik? 3 körrel a vége előtt kimennek a pilóták a boxban. Kémelstein 10 másodperc büntetés. Ő is összeszedett egy 10 másodpercet a végére. Ez nagyon fájni fog neki. Soulfighter is 10 másodperc. Elszóltam magam. Azt mondtam, hogy megnyugodott a mezőn, és mind a két olyan pilóta, kivéve Fatality. Ez Fatalitynek hatalmas esély az. Nincs 10 másodperc büntetése. És mögötte most már Petercsák Mártonnak se, és mondjuk Source-nak sincsen, viszont le vannak maradva. Vagy nem? Vagy miket beszélek? Dehogy is nem. Petercsák Márton 27 másodpercre le van maradva, hogy
Ja, mert safety car van. Most nézem. Hoppá, hoppá, ez eddig fel se tűnt, hogy safety car van. Mi történt? Leadtamással történhetett talán valami, mivel ő volt kint a box utcában, de meg nem mondom, hogy mi történt, ami miatt safety car jött be. 2 körrel a vég előtt. És egyáltalán az is kérdés, hogy lesz-e újraindítás. Vajon lesz-e újraindítás? És ennek viszont annyira mégse lesz a győztese Fatality, mivel hogyha Peter Martin és Source is utaléri őt itt a safety car mögött, és akár a safety car mögött ér véget a futam, akkor az a 3 másodperc, az nem, safety car in this lap. És meg is kapják a zöld zászlót, vagy hát még nem, mert ugyanúgy ott a safety car, de L4 Fatality van az élen, ő fog elindítani, mögött egy lekörözött Cash Forever. Az viszont még érdekes lesz, mivel neki azonnal le kell majd húzódni, és így sokkal nagyobb lehetőséget ad Fatalitynek Peter Martonnal szemben, meg hát ugye Source-szal szemben, mivel Fatalitynek van egy 3 másodperc büntetése, ami Peter Chucknak és Source-nak nincs. Fatality elindítja, és le is húzódott Cash Forever, közben ott mögötte ugyanúgy maradt a sorrend, Peter Chuck Martin ott van a második helyen, mögötte szorosan Gémestein és Source, de Gémesteinnek van egy 10 másodperc büntetése, ami nem fog jól esni a végén. És egyenlőre Peter Chuck Martin nyomja az elresét és támad, kint van Christian, tisztán srácok, tisztán, és megelőzik. Nem, visszajön Fatality, egymás mellett a 2 versenyző, és Fatality megőrzi a pozícióját. Jézusom, és bement mellé Gémestein is, de nem. Peter Chuck Martin támadja újra Fatalityt, és most megvan az előzés. Fatality megpróbált visszatámadni, közben kívülről előzi Source talán, belső íven nem. Gémestein próbál előzni Fatalityt, és meg is van a belső íven neki, viszont Gémesteinnek ez már elúszott a 10 másodperc büntetése miatt, de azért még próbálkozhat. Itt Source az, akinek nagyon kéne még tolnia, hogy esetleg talán utolérheti egy kör alatt Peter Chuck Martin, de ahhoz már csoda kell, és az előtte haladó pilótákkal szemben viszont megvan az előnye jelenlegi állás szerint, mivel Gémesteinnek 10 másodperc büntetése van, Fatalitynek pedig 3 másodperc büntetése van. CRK egy harmadik 3 szekperált, és közben Peter Chuck Martin futja meg a verseny leggyorsabb körét, az utolsó kört kezdtük meg. Itt most mindenki nyomja a tőle telhetőt. Hihetetlen, és mögöttük még Soulfighter is ott van, de neki is van egy és Finger futja meg végül, mégiscsak a futam leggyorsabb körét. A 7. helyen haladó Finger, akinek volt egy balesete, ha jól tudom, CRK-val. Mi volt ez a futam? Jézus Isten! És vajon így élnek ebbe? Sárga zászló! Ki volt az? Szerintem Cash Forever. És igen, Cash Forever volt az, de nézzük inkább az élmezőnyt, hogy vajon lesz-e még? Meginog Gémestein, megfogta az autóját, közben megint sárga zászló, az ugyanúgy szerintem Cash Forever. És közben Source is megelőzte Fatalityt, viszont neki, Source-nak ez az első hely már elment, hogyha Peter Chuck Martin esetleg nem szed össze egy 3 másodperces büntetést pályaelhagyásért, ami még megtörténhet, de jelenleg nem úgy tűnik, hogy meg fog történni, mivel ráfordul, és Peter Chuck Martin megnyeri a Silverstone-i visszafele futamot, Source a második, és Fatality a 3. helyen, Gémestein a 4., Soulfighter az 5. Nézzük többieket. Svegatron most hozzá 6. helyen, Finger megelőzi Svegatron, CRK is befutott, Brandon és Csucsuloki között még lehet egy harc, de ez már eltűnt. Brandon, Csucsuloki élnek be sorrendbe,
és Botira a Tamás sorrendben, egymás mellett a két pilóta, az utolsó körök, utolsó kanyarjaiban, a 12. helyért folyik a csata, és egyenlőre ez Botinak megvan. Nézzük, hogy kinek van több erre, sem mindkettőjük nagyjából ugyanolyan szinten tart, viszont Lea Tamás kapja a szélárnyékot, nézzük, hogy a végén lesz-e, nem! T. Bence beért a 11. helyre is, Boti megszerzi a 12. helyet, Lea Tamás a 13. és akkor Kesel Forever már beért, T. Bence jött be. Atya úristen, mi volt ez a futam? Vagy Nekati volt a 11. bocsánat. Mi volt ez a futam? Jézus Isten! Fú! Na, de én viszont köszönöm a figyelmet. Köszönöm, hogy megnézték ezt a Silverstone Riversi futamot. Közben egy gyönyörű szép ünnepést láthatunk Petercsák Mártontól a dobogó legfelső fokán, és ennek a futamnak igazából a legnagyobb győztese valójában L4AH Source. Mivel a második helyen ez a kedvenc kamerám eddig, és még Fatality is behozta a harmadik helyre, aki dupla harmadik hellyel zárja ezt a két futamot, ezt a Joker Day-t. Hú, izgalmas futam volt. Szóval én köszönöm a figyelmet. Most elmondhatnám ezt a sablon szöveget, hogyha tetszett, akkor iratkozz fel és dobj egy lájkot, tehát nekem ez annyira nem számít. Remélem, hogy jól kommentáltam, majd hogyha netán esetleg még egyszer úgy adódik, hogy muszáj lesz kommentálnom, mert nem tudok volán mögé ülni, akkor még meg lesz még egyszer. Még nem kell lemondani rólam. De erre az adásra most ennyi volt. Köszönöm a figyelmet, sziasztok!